4 szám szerepelt, Németország világbajnoki győzelmeinek évszámai. A focistákat és edzőiket, köztük Joachim Löw szövetségi kapitány, a brandenburgi kapunál több mint fél millió szurkoló várta, sokan hajnal óta ott voltak. Alpha 9, this is Razor 6-4. Reading you loud and A clear. Over. focisták aztán tréfás tánccal érkeztek a színpadra. visual on heavy hostile Aztán azt activity on your path up Németország ahead. foci We'll need to work csapata together. az első a világon. Don't advance without the green light from me. 22 éves Stay low Mário and move with Götze caution. tartotta, Go. aki a hosszabbításban lőtte a győztes gólt a döntőben. A felszabadultan táncoló és ugráló játékosok körbetáncolták a világbajnoki trófeát, a szurkolók után is tapsoltak. A válogatott tagjai külön éjjelezték a 36 éves csatár Miroslav Klózét, aki a világbajnokságok történetének legjobb gólszerzője lett. A játékosok aztán többször felmutatták a trófeát az embereknek, és egy óriás posztert is a magasba tartottak, amelyen Brazília hivatalos nyelvű Portugálul köszönték meg a rajongóknak a 4 Take the one on the órán left. át I'll take the one on the right. Fire on 3. Köszönjük a támogatást, és köszönjük, hogy ennyien eljöttek, mondta a német csapat egyik játékosa, Schweinsteiger. A csapat tagjai fejenként 100 000 eurót, körülbelül 90 millió forintot kaptak a világbajnoki győzelemért. A VB döntőt 40 millió német nézte, ez is hatalmas rekord. Rengetegen kíváncsiak a magyar